Zóna TV. Kapcsolatot teremtünk. Iratkozz fel csatornánkra. Fennállásának 25. évfordulóját ünnepelte az elmúlt hétvégén a Fekete Sereg Ifjúsági Egyesület, mely Nagyvázsonyban működik. A szervezet célja, hogy a fiataloknak lehetőségeket kínáljon a szabadidő hasznos eltöltésére. Helyi, megyei, regionális és nemzetközi rendezvényeket szerveznek, valamint képzéseket, ifjúsági cseréket, rövid tanulmányutakat, szemináriumokat. Részt vettek az ünnepi összejövetelen az alapítók, szakmai támogatók és nagyon sok azon fiatalok közül, akik élvezték az Egyesület sikeres tevékenységének előnyeit az elmúlt negyed évszázadban. Most már vagy tizedik alkalommal érkezett ide a számára nagyon nehezen kiejthető Nagyvázsonyba, és nagyon örül, hogy itt lehet közöttünk, és nagyon jól érzi magát. A jelenlévők között a nagyvázsonyi és magyarországi partnereken kívül ezen az ünnepen is számos külföldi országból érkezett önkéntes vett részt. Az Egyesület létrehozója Kandikó Rita, aki elmondta, 30 nagyvázsonyi fiatallal indult a szervezet és tevékenységük igazolja, ma is van értelme az ifjúsági munkának. Az Egyesület célja az volt, hogy az arról jövő kezdeményezések, amit a fiatalok szeretnének, abban segítsük őket, hogy megvalósítsuk. Ez a mai napig nem változott. Ami kicsit más lett, vagy erre talán nem is gondoltunk, hogy így a világba is ki tudunk tekinteni, és a világból is hozunk ide Magyarországra fiatalokat, illetve magyar fiatalokat el tudunk juttatni a világba. Azt gondolom, hogy ez számunkra a legnagyobb érték, és az, hogy a mi kis házunkba, a sereghez, ahogy mondják a fiatalok, ma is bejárnak a srácok. Az ifjúság szempontjából 10 év, egy generáció. Így tartják számon a szakemberek, tehát így érdemes értékelni az elmúlt 25 évet, mondta Vocs Péter ifjúságszociológus, aki a kezdetektől kíséri és támogatja az Egyesület tevékenységeit. Itt állunk egy házban, mögöttünk pedig itt zsibong egy sokadalom. Ez a sokadalom azonban nagyon sok nyelvű, nagyon sok színű. Tehát önmagában az, hogy itt most tizenvalahány önkéntes van Európa legkülönbözőbb országaiból, sőt a tengeren túlról is. Önmagában az, hogy ők megtalálják a maguk helyét az Egyesületben Nagyvázsonyban, az, hogy Nagyvázsony rákerül a térképe, és nem egyszerűen csak Európa térképe, hanem egy világ térképe is. Én szerintem ennél többet erről nem is illenék mondani. A fiatalok többsége évek óta az Egyesülethez tartozik, és számos program támogatta elképzeléseiket. Bejöttem a Fekete Seregbe, igazából sok jó embert megismertem, és akkor ez így évekig elhúzódott, és akkor jöttek a lehetőségek, hogy ki lehetett menni külföldre önkénteskedni, kim voltam Olaszországba, Görögországba, Finnországba, mindenfele, és ezt mind a Ritának meg a Fekete Seregnek köszönhettem, és úgymond adott nekem egy ilyen pozitívumot az életemhez. Az ünnepi esten az Egyesület elnöke mondott köszöntőt, majd felolvasták a fiatalok Fábri Szabolcs polgármester gondolatait, aki éppen egy önkéntes programon vett részt Erdélyben. Megmutatták tehetségüket helyi fiatalok, majd kerekasztal beszélgetés következett, mely a nemzetközi ifjúsági munka jelentőségéről és érdekességeiről szólt. Mi a titka az Egyesületnek? Mi a titka annak, hogy negyed évszázada él és működik? Az egyik szerintem az, hogy vannak nagyon kedves munkatársaim, akik szeretik a fiatalokat, mert nélkülük a fiatalok nem jönnének be a mi helyünkre, ide a seregbe. És a másik titka az, hogy hiszünk bennük, meghallgatjuk őket, ami nagyon-nagyon fontos, és próbálunk úgy segíteni, ahogy ők szeretnék.